2018, 8. hó 8. Felcsút, két fa, kutyapárt megmozdulása, kamerát kezeli Takás Ferenc rendőr, főtörzsőmester a Bicski rendőrkapitánsa, jelvény 157-es 093. Bejelentés érkezett arról, hogy itt gyülekeznek. Nem a közöki ellenőrzésekről érdemes itt beszélgetni, hanem hogy mondjuk például folyik egy akció, és akkor mit csinálhat. Ugye elsősorban az, hogy a rendőr normál menetrendben elkezd egy intézkedés sorozatot, először az szükséges, hogy megállapítsuk, kiről van szó, tehát kivel szemben intézkedik. Tehát az első intézkedés, ami tipikusan előfordul, az igazoltatás, az leggyakoribb intézkedés. Üdvözlöm! El kell mondani a nevét, hogy milyen kapitányságra, vagy milyen szervezeti értség azon beosztva, tehát, hogy mint tudom én, a BRFK 6. kerületi kapitányságon dolgozik. Elvileg a szolgálati beosztásokat is meg kell mondania, és azt is, hogy mi a célja annak az intézkedésnek, amit aztán majd el fog kezdeni. Ezen kívül lesz még bármilyen kártyúzás az önök részéről? Hát nem nagyon találtunk kártyút, de hogyha önök tudnak nekünk javasolni kártyút, akkor nagyon szívesen. A rendőr úgy fog el, hogy közben üldöznie kell, akkor nincs arra idő, hogy akkor elkapja. Kicsit álljon meg Rabló úr, mert hogy én Kovács József vagyok a rendőrkapitányság. Az intézkedésem célja, hogy maga egy tettenért bűnelkövetésének az elfogását fogom végrehajtani. Ez nyilván egy olyan helyzet, amikor akció van, a törvény nem is várja el a rendőrt, de a normál intézkedési menetrend az egy napszaknak megfelelő köszönéssel indul, a rendőr bemutatkozik és elmondja, hogy mit fog csinálni pontosan, és hogy milyen célból fogja ezt végrehajtani. Ez azért is érdekes, mert minden egyes rendőri intézkedés és egy kényszerítő is, az célhoz kötött. Tehát nincsen bianco intézkedési joga a rendőrségnek. Attól függetlenül, hallom, volt előadás már, amiben többen hallottátok is az úgynevezett általános igazoltatást. Rombolást nem tervezünk. A kollégáim általános igazoltatást hajtunk önökre végre szemben. Erről fog készülni egy rendőri jelentés. Ígértek egy csoportképet. Úgyhogy én azt tudom mondani, hogy mi van a törvényben, és arról is fogok azért beszélni, hogy ez hogy néz ki igazából a gyakorlatban. De hogy én az optimális törvényi szabályokat akarom nektek elmondani. Tehát az a célom, hogy tisztában legyetek a jogaitokkal, és persze aztán lehet vitatkozni, hogy jó, de hát amikor rendőr igazolt, ez nem így néz ki, és itt van, és itt van, de hogy abból induljunk ki, ami a törvényben van benne. Jó? És látták a buszmegállónkat? Nem tudjam, úgy vagy. Nem Bicskéről jöttek, nem tudják, hol a buszmegállónkat. Helyeket nem tudjuk. A helyzet az, hogy valójában jogszerűen ezt nem teheti meg, de a magyar jelenlegi szabályozás az rossz. Általános igazoltatás, amikor nem létezik ilyen fogalmatól is, mert a törvény, de úgynevezett fokozott ellenőrzés keretében a rendőr gyakorlatilag és ténylegesen bárkit igazoltathat Magyarországon, akkor, amikor el van rendelve ez a fokozott intézkedés. Ugye ez ellen nehéz jogorvoslat terelni, elvileg, mivel mindenkire vonatkozik a fokozott ellenőrzés, ezért bárki tehetne az intézkedés elleni panaszt. De hogy nincsen meghatározva a törvényben, hogy milyen okból lehet ezt elrendelni. Ebben lehet ezt támadni, ebben kéne indokolni, de gyakorlatilag megfoghatatlan ez az intézkedés. És gyakorlatilag egy bianco cseket ad az igazoltatásokra. Persze, hogy ezzel kapcsolatban egy ügy folyamatban az Emberi Jogok Európai Bíróságán. La Cour! 2015-es intézkedést támadtunk meg és vittünk el, azonta még nincsen döntés. Több országban volt hasonló probléma, hogy minden egyes ilyen Strasbourg-i eljárás sikerrel végződött, és megsemmisítették a rossz szabályokat. Ezt várjuk Magyarországon is, hogy ez a bianco keretek nélküli fokozott ellenőrzési jog, ez kikerüljön a rendőri törvénybe, és legyen ilyen, csak pontosan meghatározott keretek között, időre, indokkal és így tovább. I declare open the public hearing on the merits in the case of Magyar Kefakú Kutyapárt versus Hungary. És fenyegethet azzal a rendőr, hogy a... Semmivel nem fenyeget. Mert velem kb. Ez volt, hogy ilyen matricáztunk, jött a rendőr, mondta, hogy a matrica illegális, de igazából leesett a falról a matrica. És oda jött két rendőr, hogy rakjam vissza. Hogy de miért rakjam vissza? Hát nem pont az a volt, hogy fölraktam, most mégis leesett, akkor hagyjuk is, nem? És mondták, hogy jó, akkor beviszünk, ha nem rakod vissza. És akkor visszaraktam, hogy lefotózhassák, hogy fölraktam. De ez olyan szar volt a ragasztó, hogy igazából csak a fotó kedvéért, így nyállal zsaroltak, hogy bevisz,
egésznek le kell iszivatni, ha nem rakom vissza. Hát ez persze nem jogszerű, ez nyilván ez érezte is. Nem, tehát az előállítás nem lehet az állampolgár valamilyen pozitív magatartása az így illeszíteni, az lehet, hogy előállítanak valakit, csak elő is kell állítani, hogyha nem hagyja abba a szabálysértés elkövetését, figyelmeztetését. Hol arriváltam. Így van, tehát ebben az esetben pedig azt történt, hogy te abba hagytad a szabálysértés elkövetését, és ebben az esetben ugye már... Én is bántam. A rendőr zsebkendőjét, amikor elsírtad magad, ezt én értem, amit mondtál, természetesen nem volt jogszerű, még egyszer az abba hagyásra felszorításnak eleget többi állampolgár, nem köteles a rendőr állítani, leállíthatja, de már nem köteles. A rendőr felszólított arra, hogy folytassa. De én ezt értem, hogy mit mondtál, csak kicsit. Akkor ilyen esetben ezt érdemes fölvenni kamerával, mert utána... Kényszerítés kísérlet. Ugye ezt a rendőrök nem szeretik. Ez bolás profi. De minden, ami nem zavarja az intézkedés biztonságos végrehajtását, az szabad. Alapvetően föl lehet venni a rendőr intézkedést. Más kérdés, hogy a rendőr arcában meg a, nem tudom én, a testéhez tartani mobil kamerát, az nyilvánvalóan zavarja az intézkedést, meg az intézkedés biztonságot is zavarja. Úgyhogy egy értelemszerű, biztonságos, normális távolságból rögzíteni lehet, és azt egyébként kultúráltan érdemes jelezni is, hogy rendben van, értem, hogy végzel a dolgát, én pedig ezt most majd fel fogom venni a mobiltelefonommal, vagy nem tudom, egy kamerával ezt tudjuk rögzíteni. Jogszabályi alapja már nincsen annak, hogy a rendőr képmását rögzítse. Az állampolgár korábban ez gyakorlat, ez rossz volt, ezt gyakorlatilag a bíróságok helyes irányba terelték, tehát föl lehet már venni a rendőrt, lehet fényképezni, föl lehet venni kamerával. Zavarni nem szabad az intézkedést. Nyilvánosságra is lehet hozni ezeket a felvételeket bárhol. Igen, már nem kell ilyen trófeákat kapni.